Szent helyek, szent idők. Kérjetek, és megadatik ti néktek. A férfi és a nő jelképe. Szentjeinken keresztül imádhatjuk csak az Istent. Minden pillanat akkor van úgy, akkor igaz. Minden pillanat egyedi, egyszeri és megismételhetetlen. Segíts magadon, az Isten is megsegít. Kérjetek és megadatik. A mitológia és a történelem az két külön dolog. A történelmet azt mindig azok írják, akik legyilkolták a hősöket. A mitológia, a mitoszok, az pedig a valóság, a múltnak a valósága. Mi, amiről beszélünk, ez mitológia és szentség, amelyet a szentjeink fémjeleznek. Nagyon szeretik az emberek, bármikor jövünk télen-nyáron mindig üldögélnek itt, beszélgetnek, és ezekről a dolgokról beszélgetnek. A tanítványaimmal arra vállalkoztunk, hogy ezeket a titkos szellemi helyeket megjelöljük, szépítsük, előhívjuk a hely szellemét, szellemiségét, és odaadjuk mindazoknak, akik keresik a szellemvilág csodáját, jelenlétét, örök életét. Ez a kagyló alakú forrás őriz egy nagyon régi, ősi szakrális titkot, a magyarok titkát. Magyarországon icipici kis megjelölések vannak, és minthogyha titkos kezek arra ügyelnének, hogy nehogy az emberek emlékezzenek mindezekre a dolgokra. Nekünk egyetlen dolgunk van, ápoljuk ezeket a szentségeket. A szentségeknek is megvannak a maguk szabályai. Mikor, hol és mit lehet kérni. Tény, hogyha bárki egy szent helyre ellátogat, egy csodálatos lelki nyugalmat, egy megkönnyebbülést érezhet, és érez is. Mégis vannak olyan napok az esztendőben, amikor nem csak könnyebbek vagyunk, megkönnyebbülünk, jobban vagyunk, jobb kedvünk van, hanem csodák történnek velünk. Ezek a csodatévő napok, a csodatévő helyeken. Mióta a világ, mindig egy-egy istentudó ember zarándoklatokat vezetett szent helyekre, szent időkbe. Nagyon jól tudták, mikor, hová kell menni, hol kell megállni, és kiket, hogyan kell megszólítani. Ezek az emberek mindig kapcsolatban voltak a szellemvilággal, és a szellemvilág utasítására, iránymutatására elvitték azokat az embereket hozzájuk, akik keresték a szellemvilágot, akik keresték szentjeink szellemeit. Lássuk, melyek azok az idők, amikor a magyar hagyományban és a nemzeti hagyományokban csodák történnek. Lourdes volt az a hely, ahol egy márványtáblán kiírva is megtaláltam ezeket az időpontokat. Fölismerték, hogy emberek százai, milliói járnak Lourdesba, és csak bizonyos napokon történnek csodák. Amikor megláttam ezt az emléktáblát, és összehasonlítottam a magyar hagyománnyal, egy nagyon különös dologra jöttem rá. Különös dologra? Úgy is lehet mondani, egy nagyon egyszerű dologra jöttem rá, hogy az ősi magyar ünneprend megegyezik azokkal a megfigyelésekkel, amelyeket éppen Lourdesban, Fatimében, a világ szent helyein is megfigyeltek. Szent László királyunk ünneprendbe sorolta ezeket az időpontokat, és az 1900-as évekig a magyar ünneprend ezek szerint alakult. Mátyás király is megerősítette ezt az ünneprendet, szabad napokat adtak ki ilyenkor az embereknek, hogy szent helyekre tudjanak ellátogatni, és ügyes-bajos lelki-testi problémáikra gyógyulást tudjanak kérni Máriától. Az első ilyen nap az évkörben, február 2-a, Gyertyaszentelő Boldogasszony napja.
a második nap gyümölcsoltó boldogasszony napja, március 25-e. Ezen a napon fogamzott Jézus Urunk. A következő nagy ünnepünk április 24, Szent György napja. Szent György sok-sok életével ezelőtt, 24 ezer évvel ezelőtt ezen a napon győzte le a gonoszt. Azóta is az egész világ ünnepli, és a Szent György vonalak, a pozitív energia vonalak ezt megelőző egy héttel, és az ezt követő egy hétig sokkal erősebbek, mint az év többi napjain. Aki ezeken a napokon Szent György vonalakat, pozitív energia vonalakat, vagy éppen ezeknek a csomópontjait keresi meg, bizony csodálatos gyógyulásokban részesül. Szurdok püspökiben, Szentkuton, Dobogókön, ilyen pozitív energia vonalak csomópontjába kerülhetünk, Dobogókő, Rámhegyen, pedig Európa egyik legerősebb csomópontjába, a Föld szív csokrába kerülhetünk. Április 24-én különös nagy erőket tapasztalhatunk. Június 21-e. Keresztelő Szent János születésnapja, vagy ahogy a mai emberek mondják, Szent Ivány éjszakája. Miért is Szent Ivány? A Jánost a szláv nyelvekbe Iványnak mondják. Ezért ma, amikor kimondják, hogy Szent Ivány éjszakai, tüzönjárás, ünnepségek, talán sokaknak már nem is jut el a tudatáig az, hogy bizony Isten atyánk és Isten anyánk egyik legkedvesebb lovag gyermekéről, keresztelő Szent Jánosról van szó. Augusztus 15-e. A magyarság, a 21. szellemcsalád legnagyobb ünnepe, Isten anyánk napja. Augusztus 15, nagy boldogasszonyunk napja. Szeptember 24, fogoly szabadító boldogasszony napja. Ez az a nap, amikor Szűz Mária szelleme, Jézus Urunk szelleme, szentjeink szellemei különösen nagy adományt adhatnak meg azoknak, akik skizofrének, akik olyan szellemi befolyás alatt vannak, amin sem orvos, sem gyógyító nem segíthet. Ez a nap, amikor levehetik az ártó szellemeket szentjeink a szellemi megszállottakról. Azokról a szellemi megszállottakról, akiken nem csak halott emberek szellemei ülnek, hanem nagyon-nagyon rossz hatású démoni szellemek. November 1-e, halottak napja. Ezen a napon mindenki gyertyát gyújt, régi, ősi szokás szerint. A gyertyagyújtással a fénnyel megidézik halottjaik szellemeit. Ilyenkor a túlvilágról a szellemek lejöhetnek a földre. Amikor az emberek kimennek a temetőkbe, vagy odahaza gyertyát gyújtanak, megidézik halottjaik szellemeit, és elbeszélgetnek velük. Elmondják, hogyan alakult a családnak az élete, milyen dolgok történtek, és kérnek, vannak betegek, vannak rossz kapcsolatok, amelyekben kérik a szellemek segítségét, járjanak el Jézus Urunknál, hogy jobbulás jöhessen ezekre a családokra. A szellemek ezen a napon, november 1-én, szentjeink szellemén keresztül Jézus Urunkhoz eljuttatják a földiek kérését, és az égiek segítenek ennek a gyógyításában, hogy itt a földön javuljon a helyzet. December 21-e, napforduló pontja. Ezen a napon született Jézus Urunk, este 7 órakor, Isten elsőszülött gyermekének a leszületése, Jézus Urunk születésnapja, születésének pillanata ez. Ez a mai hagyományba a karácsony ünnepe. December 21-e. Ősidők óta ezen a napon ünneplik. És amikor végignézzük ezeket az ünnepnapokat, rájövünk néhány huncutságra is. Miért mondják azt, hogy Szent Ivány éjszakája június 24-én van? Miért mondják azt, hogy karácsony ünnepe
December 24-én van. Bizony nem kell messze menni az időben, hogy megtaláljuk, a Gergely naptárhoz kötődik. Ez a kis csúsztatás, ugyanis Gergely pápa egy új naptári számításával elcsúsztak ezek a bizonyos időpontok néhány nappal. De a következményük nagyon fontos. Ha egy szent időt 2-3 nappal próbálunk megélni, az már nem úgy működik, eltűnik a szentsége. Éppen ezért nagyon fontos, hogyha szent helyekről, szakrális helyekről beszélünk, szent időkről beszélünk, megnézzük azoknak a valós időpontját. Ami nagy szerencse a szent időkben, hogy nagyon sokszor ezek a szent ünnepek természeti jelenségekhez kötődnek. Úgy is mondhatjuk, hogy mozgó ünnepek. Lássuk a 9. nagy ünnepünket, a húsvét ünnepét. Húsvét ünnepe március 21-ét követő első telehold utáni első hétfő. Ez az a nap, amikor a Földön először az élet csirája megjelent. Termékenységi ünnep. Ezt a napot a mai napig locsolkodással, a himes tojás átadásával, az élet csirájának jelképével ünneplik az emberek. A természeti ünnepek, a mozgó ünnepek, Mária által kijelölt ünnepek és a régi ősi szakrális ünnepek, amelyek képviselik a nemzetünknek és a Földön nagyon sok természetesen gondolkodó embernek az ünnepeit. Ezeket az ünnepeket fémjelzik szentjeink, szentjeink cselekedetei és szentségeik, amelyeket ránk hagytak az utókornak. Nekünk egyetlen dolgunk van, ápoljuk ezeket a szentségeket. A szentségeknek is megvannak a maguk szabályai. Mikor, hol és mit lehet kérni? Tény, hogy ha bárki egy szent helyre ellátogat, egy csodálatos lelki nyugalmat, egy megkönnyebbülést érezhet, és érez is. Mégis vannak olyan napok az esztendőben, amikor nem csak könnyebbek vagyunk, megkönnyebbülünk, jobban vagyunk, jobb kedvünk van, hanem csodák történnek velünk. Ezek a csodatévő napok, a csodatévő helyeken. Mióta a világ, mindig egy-egy istentudó ember zarándoklatokat vezetett szent helyekre, szent időkbe. Nagyon jól tudták, mikor, hová kell menni, hol kell megállni, és kiket hogyan kell megszólítani. Ezek az emberek mindig kapcsolatban voltak a szellemvilággal, és a szellemvilág utasítására, iránymutatására elvitték azokat az embereket hozzájuk, akik keresték a szellemvilágot, akik keresték szentjeink szellemeit. Lássuk, melyek azok az idők, amikor a magyar hagyományban és a nemzeti hagyományokban csodák történnek. Lourdes volt az a hely, ahol egy márványtáblán kiírva is megtaláltam ezeket az időpontokat. Fölismerték, hogy emberek százai, milliói járnak Lourdesba, és csak bizonyos napokon történnek csodák. Amikor megláttam ezt az emléktáblát, és összehasonlítottam a magyar hagyománnyal, egy nagyon különös dologra jöttem rá. Különös dologra? Úgy is lehet mondani, egy nagyon egyszerű dologra jöttem rá, hogy az ősi magyar ünneprend megegyezik azokkal a megfigyelésekkel, amelyeket éppen Lourdesban, Fatimében, a világ szent helyein is megfigyeltek. Szent László királyunk ünneprendbe sorolta ezeket az időpontokat, és az 1900-as évekig a magyar ünneprend ezek szerint alakult. Mátyás király is megerősítette ezt az ünneprendet, szabad napokat adtak ki ilyenkor az embereknek, hogy szent helyekre tudjanak ellátogatni, és ügyes-bajos lelki-testi problémáikra gyógyulást tudjanak kérni Máriától.
Az első ilyen nap az évkörben február 2-a gyertyaszentelő boldogasszony napja. A második nap gyümölcsoltó boldogasszony napja március 25-e. Ezen a napon fogamzott Jézus Urunk. A következő nagy ünnepünk április 24, Szent György napja. Szent György sok-sok életével ezelőtt, 24 ezer évvel ezelőtt, ezen a napon győzte le a gonoszt. Azóta is az egész világ ünnepli, és a Szent György vonalak, a pozitív energia vonalak ezt megelőző egy héttel, és az ezt követő egy hétig sokkal erősebbek, mint az év többi napjain. Aki ezeken a napokon Szent György vonalakat, pozitív energia vonalakat, vagy éppen ezeknek a csomópontjait keresi meg, bizony csodálatos gyógyulásokban részesül. Szurdok püspökiben, Szentkuton, Dobogókön, ilyen pozitív energia vonalak csomópontjába kerülhetünk, Dobogókő Rámhegyen, pedig Európa egyik legerősebb csomópontjába, a Föld szív csokrába kerülhetünk. Április 24-én különös nagy erőket tapasztalhatunk. Június 21-e, keresztelő Szent János születésnapja, vagy ahogy a mai emberek mondják, Szent Ivány éjszakája. Miért is Szent Ivány? A Jánost a szláv nyelvekbe Iványnak mondják. Ezért ma, amikor kimondják, hogy Szent Ivány éjszakai, tüzönjárás, ünnepségek, talán sokaknak már nem is jut el a tudatáig az, hogy bizony Isten atyánk és Isten anyánk egyik legkedvesebb lovag gyermekéről, keresztelő Szent Jánosról van szó. Augusztus 15-e. A magyarság, a 21. szellemcsalád legnagyobb ünnepe, Isten anyánk napja. Augusztus 15, nagy boldogasszonyunk napja. Szeptember 24, fogolyszabadító boldogasszony napja. Ez az a nap, amikor Szűz Mária szelleme, Jézus Urunk szelleme, szentjeink szellemei különösen nagy adományt adhatnak meg azoknak, akik skizofrének, akik olyan szellemi befolyás alatt vannak, amin sem orvos, sem gyógyító nem segíthet. Ez a nap, amikor levehetik az ártó szellemeket szentjeink a szellemi megszállottakról, azokról a szellemi megszállottakról, akiken nem csak halott emberek szellemei ülnek, hanem nagyon-nagyon rossz hatású démoni szellemek. November 1-e, halottak napja. Ezen a napon mindenki gyertyát gyújt, régi, ősi szokás szerint. A gyertyagyújtással, a fénnyel megidézik halottjaik szellemeit. Ilyenkor a túlvilágról a szellemek lejöhetnek a földre. Akkor az emberek kimennek a temetőkbe, vagy odahaza gyertyát gyújtanak, megidézik halottjaik szellemeit, és elbeszélgetnek velük. Elmondják, hogyan alakult a családnak az élete, milyen dolgok történtek, és kérnek, vannak betegek, vannak rossz kapcsolatok, amelyekben kérik a szellemek segítségét, járjanak el Jézus Urunknál, hogy jobbulás jöhessen ezekre a családokra. A szellemek ezen a napon, november 1-én, szentjeink szellemén keresztül Jézus Urunkhoz eljuttatják a földiek kérését, és az égiek segítenek ennek a gyógyításában, hogy itt a földön javuljon a helyzet. December 21-e, napforduló pontja. Ezen a napon született Jézus Urunk, este 7 órakor, Isten elsőszülött gyermekének a leszületése, Jézus Urunk születésnapja, születésének pillanata ez. Ez a mai hagyományba a karácsony ünnepe. December 21-e. Ősidők óta ezen a napon ünneplik. És amikor végignézzük ezeket az ünnepnapokat, rájövünk néhány huncutságra is. Miért mondják azt, hogy
Szent Ivány éjszakája június 24-én van. Miért mondják azt, hogy karácsony ünnepe december 24-én van? Bizony nem kell messze menni az időben, hogy megtaláljuk, a Gergely naptárhoz kötődik. Ez a kis csúsztatás, ugyanis Gergely pápa egy új naptári számításával elcsúsztak ezek a bizonyos időpontok néhány nappal. De a következményük nagyon fontos. Ha egy szent időt 2-3 nappal próbálunk megélni, az már nem úgy működik, eltűnik a szentsége. Éppen ezért nagyon fontos, hogyha szent helyekről, szakrális helyekről beszélünk, szent időkről beszélünk, megnézzük azoknak a valós időpontját. Ami nagy szerencse a szent időkben, hogy nagyon sokszor ezek a szent ünnepek természeti jelenségekhez kötődnek. Úgy is mondhatjuk, hogy mozgó ünnepek. Lássuk a 9. nagy ünnepünket, a húsvét ünnepét. Húsvét ünnepe március 21-ét követő első telehold utáni első hétfő. Ez az a nap, amikor a Földön először az élet csirája megjelent. Termékenységi ünnep. Ezt a napot a mai napig locsolkodással, a himes tojás átadásával, az élet csirájának jelképével ünneplik az emberek. A természeti ünnepek, a mozgó ünnepek, Mária által kijelölt ünnepek és a régi, ősi, szakrális ünnepek, amelyek képviselik a nemzetünknek és a Földön nagyon sok természetesen gondolkodó embernek az ünnepeit. Ezeket az ünnepeket fémjelzik szentjeink, szentjeink cselekedetei és szentségeik, amelyeket ránk hagytak az utókornak. Nekünk egyetlen dolgunk van, ápoljuk ezeket a szentségeket. Szűz Mária emlékére. Szűz Mária emléke előtt szent helyek építésével, szépítésével tisztelgünk. Valaha hazánk nyújtott neki védelmet. Járta az országot, szerette az embereket, a természetet. Betegeket gyógyított, az elesetteken segített. Mátraverebély erdejében augusztus 15-én álomba szendergett. Földi élete itt ért véget. Teste fényé válva, angyali sereg kíséretében szállt a mennyekbe. Búcsúztatta őt a madarak szárnyaló éneke. Ez a hely a földkerekség legmeghittebb helye. Ő lett az emberek szószólója, közvetítője, segítője. E helyen segítő szándékkal többször megjelent, megjelenik jótevő szelleme. E csodálatos szent helyen az 1100-as évekre tehető a szűzanya egyik feljegyzett gyógyításának ideje. Egy pásztor a völgyben néma gyermekével állatait őrizte. A fiú megszomjazott, jelezte apjának, inni szeretne. Megjelent Szűz Mária szelleme. Kezével csillogó forrásvízre mutatott egy mélyedésbe. A fiú lehajolt, jóízűen ivott a vízből merítve. Arca örömtől sugárzott, apja után kiáltott. Megjött a hangja, végtelenül boldog volt. A látomás eltűnt, egy gyógyító forrással gazdagodott Szentkut. Ma csapatosan keresik fel a gyógyulni vágyók. E hely messze menő tisztelete a lelkes-szívű, szorgos kezű adakozó táltos közösséget arra késztette, hogy a helyet Mária nevéhez méltóvá tegye. A csodálatos látványtól, a hely varázsától mámorosan csak állunk és Máriára gondolunk. Ma felüdülést nyújt, békét, reményt, nyugalmat ad. Itt igazán jól érzed magad.
tovatűnő, megfoghatatlan pillanat, mikor szelleme megjelenik a gyógyító pad fölött, a fák lombja alatt. Megremeg a föld a talpunk alatt. Szemünkbe könnyeket csal, szívünket megdobogtatja a tudat. Száj fel magasra, dalom, hódítsd meg most a kék eget. Jöjj, jöjj, kérlek, ne menj el, gyere, hallgasd csak az éneket. Szóljak azt, hogy elmondjam, mit is gondolok. Hallgasd, hallgasd meg, kérlek, azt, mi számomra legszentebb dolog. Szentkuton vagyunk, Mátra verebély mellett, az erdő mélyén, egy kis patak szélén. Ősi régi titkokat őriz ez a kis patak. Egykoron Szűz Mária, amikor járta Magyarország területét, a Pilist, a Balaton vidékét, eljött a Mátrába is, Szurdok püspöki Mátra verebély, a Bükk hegyeit, gyógyította az embereket, tanította őket. Itt Mátra verebély mellett, Szentkutnál, vált fényé. Idős korába leült egy fa tövébe, elszenderedett, majd átköltözött a túlvilágra. Nem maradt a testéből itt semmi, fényé vált, mint Jézus Urunk. Csak a ruhái jelezték, hogy itt járt. Egy gyönyörű fa állt itt valamikor, majd amikor ez a fa elpusztult, egy forrás fakadt ezen a helyen. A mai napig így hívják Mária forrása. Szent László idejébe, Árpádházi királyaink idejébe is százezrek keresték meg ezt a helyet. Valami különös dolog vonzotta mindig az ide érkezőket, és amikor eljöttek ide, meggyógyultak. Sokan meggyógyultak, de az emberek közt és Isten közt van egy szerződés. Segíts magadon, Isten is megsegít. Mi az, amin magunkon tudunk segíteni? Éjszakánként a fekhelyünket sugárzásmentes helyre kell, hogy tegyük. Oda kell figyelni a táplálkozásunkra. Nagyon fontos, hogy gyűlölködő, haragvó gondolatokat ne érleljünk magunkba, és a ránk tapadt, halott emberek szellemeit vissza kell, hogy engedjük a túlvilágra. Ha megszabadultunk mindezektől, az ártalmas erőktől, kérhetjünk szentjeinktől, hogy járjanak el Jézus Urunknál, hogy meggyógyítsanak bennünket. Ennél a forrásnál történt ez a csoda, hogy Mária fényé vált. Átitatta, átimpregnálta ezt a helyet a szentségével. Azóta, aki ide elérkezik, ezt a szentséget veszi magához, és talál szellemi, lelki, testi gyógyulást. Köszönöm szépen. Valamikor csak egy kis forrás volt, egy icipici kutgyűrűvel, és itt csöndesen megbújt egy kis patak, ami lefolydogált. Aztán egy idős néni elmesélte, amikor itt jártunk, hogy valamikor itt medencék voltak, amikor az emberek eljöttek ide, megfürödtek a szent vízben, és meggyógyultak. És amikor mi ezt hallottuk,
tátus közösség tagjaival építettünk ide egy kis medencét, hogy az ember ne csak hűsülhessen ezen a helyen, hanem gyógyulását is találhassa. Nagyon sok ember ellátogat erre a helyre. Szentkut egy fogalom az egész országban. És a régi mitosz valóra vált. Újra él mindenkinek a lelkébe és a szellemébe. Nagyon sok ember nyeri el a testi gyógyulását újra ezen a helyen. Építettünk egy gyönyörű kápolnát is Szűz Mária tiszteletére. A kápolnában Isten atyánk és Isten anyánk 12 gyermekének a nevét is igyekeztünk hátrahagyni az utókornak. 6 fiú és 6 leány szelleme, a 12 szent szellem, akiket a magyarok szentként tisztelnek. Szűz Mária, Szent Anna, Szent Erzsébet, Emese, Mária Magdala és Szent Margit, Szent Szelleme, a 6 leány. Jézus Urunk, Hunyadi János Nándor, Szent György, Attila, Mátyás és Szent Márton, a 6 férfiúi szellem, akit a magyar hagyomány mélyen a szívébe zárt, akik igazodási pontjaink a mai világban is. Dobogókő a Pilis hegység legmagasabb csúcsa. Ide fut össze a föld néhány pozitív erővonala. Itt van Magyarország égi kapuja. Szentjeink valaha itt jártak. Ma sokan segítségért hozzájuk imádkoznak. Ha ide jössz, egy más világba érzed magad. Susognak a fák, remeg, vibrál a levegő. Érezzük, nem vagyunk egyedül. A táj gyönyörű, ámulatba ejt, magával ragad. A hely szelleme sok embert oda csalogat. Nagy boldogasszonyunk szobra méltóság teljesen áll az öreg fák lombja alatt. Talapzatán szentjeink neve felsorolva, a hozzájuk méltó környezet gondosan rendben tartva. Érezni a föld szagát, a virágok illatát. E helyen testünket hihetetlen energia hatja át. Pilis, te gyönyörű, Pilis, te gyönyörű, meseszerű páromok. Itt éltek a pálosok, a pálosok, a hófehér táltosok. Égbe nyúló fák között idézd fele hangulatnak lágy zenéjét, csendesen, csendesen. Ne szólj, beszél most a földi csend, s ha mégis szólna, ne feledd, csak csendesen, csak csendesen. Pilis, te gyönyörű, Pilis, te gyönyörű. Pilis, te gyönyörű. A Pilis mindig rabul ejtett minden embert, aki ide elkerült. Régi ősi térképeken a Pilisi hegyhez azt írták Noé hegye. Valami nagyon-nagyon régi mélységbe visz bennünket vissza a Pilis. Nagy királyaink és a papjaik voltak azok, akik bejöhettek ebbe a térségbe. Régi feljegyzések úgy említik még a Pilist, mint Pilis sziget. Nagy valószínűséggel a Duna körbeölelte ezt az egész térséget. Szakrális központ, szent központ.
mindig tudták, hogy ezen a helyen az istenek jártak. Van egy ősi legenda, miszerint Istenanyánk fényes madár alakjába leszállt a földre, 9 nap alatt átalakult, gyönyörű asszonyi alakot öltött, egy kreolbőrű, gyönyörű asszonyi alakot, és a földön Istenatyánktól szült 6 fiú és 6 leány gyermeket. Ez az a kapu, az első fénykapu, amelyet a táltos tanítványokkal emeltünk, ősi Isten atyánk és Isten anyánk emlékére. A kapun régi ősi magyar jelképek vannak, a táltos címerünk, és a kapu hátulján róvás írásos feljegyzés. A róvás írás a világ legősibb írás módjai közé tartozik. Erdélyben megőrizték a székelyek ezt az írásmódot, és az még a különlegessége, hogy Dél-Amerikába, Ecuadorba, a tájtosok barlangjába találtak feljegyzéseket, amelyek több mint 20 000 évre az emberiség történetét írják le, ugyan ezzel a betűmóddal. Ennek az írásnak néhány részletét találjuk meg ezen a fénykapun, ezen a szellemkapun, amely egy ösvény bejárata, annak az ösvénynek a bejárata, amely a Rámhegyre vezet le bennünket, a Rámhegy pedig a Magyarországon a pozitív energiáknak a csomópontja. Dobogókő, Attila kapunál vagyunk, a táltosok egyik büszkesége. 6 évvel ezelőtt állítottuk ezt a gyönyörű kaput. Ez az út vezet egyenesen a Rámhegyre. A Rámhegy pedig az a pontja a Földnek, ahol 8 pozitív energia zóna találkozik, egy 8-as csillag alakzatban, ez a Föld dobogó szívcsokra. Itt fönt dobogókőn egy csodálatos emlékhelyet alakítottunk ki. Az emlékhely az Attila kapuval kezdődött, ezt követően egy gyógyító fénypadot állítottunk, és ezt követően egy gyönyörű Fekete Madonna szobrot állítottunk. A Fekete Madonna Istenanyánk és 12 szent gyermekének az emlékére került erre a helyre. Minden évben, azokon a napokon, amikor a Föld energiái nagyobb erővel hatnak a szervezetünkre, szertartásokat tartunk ezen a helyen. Április 24 Szent György napja, amikor év elején több ezer ember összegyűlik, és a Föld pozitív energiáiból töltekezik. Augusztus 15-e, Nagy Boldogasszony napja, Istenanyánk napja, amikor újabb nagy ünnepségeket tartunk ezen a helyen. Áldásosztás, ételáldás, italáldás, és ezt követően ezeknek az elfogyasztása is itt történik. Dömös a Dunakanyar nevezetes helye. Határa a Pilis tájvédelmi körzet része. A Rámszakadék a környék híressége. E vadregényes helyen aranylófényben jelent meg Szűz Mária szelleme 1885-ben. Egyre többen zarándokolnak e kegyhelyhez. Idilli a környezet, rabulejti az embereket. Csörgedezik a kis patak. A forrás vize erőt ad. Utazunk a képzelet szárnyán, életre hívjuk a múltat. Ez a felújítás szép példája az összefogásnak. A napfénye beragyogja a tájat. A madarak vidáman köszöntik a látogatókat. Ebben a szép környezetben bánatodra vigaszt találhatsz. A gyógyítópadon, meghitt perceidben Máriához fordulhatsz. Hogyha eltűnünk egy perc alatt, velünk semmi sem tűnik el. Mindig itt vagyunk egy ég alatt, lehet észre sem veszel, lehet, hogy gyors, ahogy repülünk,
szemed lassú, s nem fog fel. De a gyermeket már észrevett, bámulták szemmel rád, mert ő nemrég s tisztán született, nem érti, miért nem látható, aki szabadnak érkezett. Láttad, hogyha tengert úszunk át, felhőkről lábat lógatunk, ezek mi vagyunk a szabadság vándorai. Dömösön vagyunk, régi ősi királyi székhelyen, Magyarország legegzotikusabb pontján. Itt található a Rám szakadék, csodálatos kanyon, az országban legtöbb turista itt fordul meg. Ez a gyönyörű völgy, a Királypatak völgye azonban rejt még valamit, amelyet sok-sok száz éven keresztül csak egy-egy ember őrzött meg az utókornak. Itt a völgyben található a Szentfa kápolna, ahol egykoron, az 1800-as évek végén megjelent Szűz Mária, Jézus Urunk és Mátyás király szelleme. A falubeli gyerekek látták a jelenésüket, kijöttek erre a helyre, és a szent szellemek elmondták, mikor fognak legközelebb megjelenni. A faluból idősebb emberek is kijöttek ezekben az időpontokban, és többször beszéltek a szellemekkel. Ennek a helynek a csodáját megőrizte néhány ember, ápolták ezt a helyet, majd a fát, amelyen megjelentek egykoron a szellemek, kivágták, és ennek a helyébe egy kis kápolna épül. Ezt úgy hívják ma Szentfa kápolna. A jelenések helyén egy forrás is fakadt. Aztán az évek során több áradás volt, 2-3 méter hordalék került rá, és el is tűnt ez a forrás. Aztán sikerült a régi emlékezet alapján kitakarítani, felszínre hozni. Egy sáros kis gödör volt itt a forrás helyén. A tátos iskolásoknak elmondtam, milyen csoda történt itt valamikor, mire emlékeznek az emberek, és több száz szorgos kéz, emberek felajánlásai lehetővé tették azt, hogy most pompájában álljon itt a jelenések kutya, a Szentfa kápolna mellett található csodálatos forrás. Világszerte több helyen tapasztaltak csodákat, Mária jelenéseket, szentek megjelenését. Magyarország ebben jeleskedik. Magyarországon több mint 280 helyet tudunk, ahol Szűz Mária megjelent. Lourdes, Fatime, Máriacell. Egy-egy országban egy-egy híres hely van, amit őriz a hagyomány. Magyarország bővelkedik mindezekben, de bizony egy-egy pici kis emlék, ami őrzi szentjeink megjelenését. A tátos tanítványokkal úgy döntöttünk néhány évvel ezelőtt, fölelevenítjük a hagyományt, és a Mária jelenések helyén, a csodatévő helyeken gyönyörű padokat állítunk, gyógyító táltos padokat, gyógyító szellempadokat. Szűz Mária, Jézus Urunk és Mátyás király emlékére állítottuk ezt a gyógyító padot. Lent a forrás mellett Szűz Mária és Szent Margit tiszteletére állítottunk gyógyító padot. Vannak olyan emberek, akik kapcsolatban vannak a szellemvilággal. A szellemvilág elmondta, hogyha az emberek tiszta szívvel jönnek ezekre a helyekre és kérnek, ők teljesítik kérdéseiket. Számtalan olyan ember van, aki itt nyer gyógyulást. Ehhez a helyhez kötődik március 25-ének a szent emléke, amikor gyümölcsoltó boldogasszony napján gyermektelen párok, édesanyák, leendő édesapák kérik Szűz Mária áldását, hogy gyermekük lehessen. 8-10-12 év gyermektelenség után sok-sok kisbaba született. Ezeket a szép emlékeket boldog asszony napokon felelevenítjük. Elmondják azok, akik addig hiába vártak gyermekeket.
Voltak olyanok is, akiknek ízületgyulladása gyógyult meg, allergiája, asztmája, szemüvegeket tettek le. Sok-sok csoda történt ezeken a helyeken. Ezek a padok várják az embereket, hogy egy kicsit üljenek le, mélyüljenek el, idézzék meg a szentek szellemeit, és kérjenek. Kérjetek, és megadatik ti néktek. Ahol elhelyeztük ezeket a gyönyörű, gyógyító, szellemi gyógyító padokat, megjelöltük ezeket a helyeket ősi motívumokkal, jelképekkel. Itt egy kört látunk, ami a szellemi védelmet jelenti, és egy egyenlő szárú keresztet, ami azt jelenti, szövetséget kötöttünk Istennel. A keresztség, szövetség, kötés Istennel. Istent csak szent szellemeink keresztül imádhatjuk, ahogy Mátyás királyunk tanította ezt nekünk, hiszen amikor Kapisztrán Szent János szentélyavatását kérte a pápától, ezzel a mondattal kezdte a levelét. Szentjeinken keresztül imádhatjuk csak az Istent. Egy gyönyörű tisztás látható a Mária jelenésének helyén. Tisztás, már ez a szó is különös. Ezeken a helyeken nem nő akármilyen növény, tiszták ősidők óta. És önkéntelenül az emberek ide gyűlnek a tisztásokra, mert áthatja ezeket a helyeket valami csoda. Minden lelket megérint ez a hely. Az emberek szívesen gyújtanak itt tüzeket, tűzrakó helyeket alakítottunk ki, és amikor az ember tüzet gyújt, megidézi az Istent. Összeköti a földanyát az égatyával, szívesen időzik el itt az ember. Nincs is attól talán megnyugtatóbb egy magyar ember számára, mint egy pattogó tűz mellett beszélgetni, anekdótázni, a régi szép időkre emlékezni, és tervezni a jövőt, mert ez is ránk vár. Szűz Mária jelenése, Mátyás király jelenése, Jézus Urunk jelenése. Erről szól az emlékezet. Szent Margit, IV. Béla királyunk lánya, gyakorta kereste meg ezeket a helyeket, ahol nem csak megjelentek szentjeink, hanem egykoron jártak is. A Tilis rejtekei, ezek a gyönyörű források, ligetek, berkek, ahová Szűz Mária és egykoron gyermeke Jézus Urunk ellátogattak, eljöttek ezekre a gyönyörű helyekre. Szakrálisak, szentek voltak ezek a helyek már az ő idejükbe is. Csak néhányan őrizték meg ezeknek a helyeknek a csodáját. De hál' Istennek, ma a 21. században újra az emberek lelkében föllobbant egy tűz, emlékezni akarnak, emlékezni kívánnak ezekre a csodákra. Ezen a helyen, ahol most vagyunk, sok-sok év után sikerült újra teret adni egy kis forrásnak. Újra csörgedezik a vize, újra bárki szomját oldhatja, és ennek a víznek csodatévő ereje van. Mária jelenésének helye is. Az alakja egy gyönyörű kagyló. A kagyló az a titok, amit őriz a mélység, benne a gyöngy, amit egykoron úgy gondoltak az emberek, hogy egy szentség. Ez volt a föld első értéke. Ez a kagyló alakú forrás őriz egy nagyon régi, ősi szakrális titkot, a magyarok titkát. A jelképek nagyon különös dolgok, két dimenzióban vannak rajzolva, és a negyedik dimenzióra hatnak. Csak képek, de nem a testünkre hatnak, hanem a tudatunkra. A lelkünkre, a szellemünkre. Kagyló alakú a forrás kialakítása, és a gyöngy, az igaz gyöngy, a titok, maga a forrás. A pad, ahol áll, egy élére állított négyzet, ősi jelkép, a csúcsos rész, a férfi
a homorú rész pedig a nő jelképe. A két jelkép együttesen a nő és a férfi egyenrangúságát jelképezi. Jézus Urunk annak idején gyakran rajzolgatta ezt a jelet, a kedvenc jelképe volt. És itt az élére állított négyzetben még van egy szív. Egy szív, ami szintén egy nagy-nagy titkot sugal, nem mást, mint Jézus Urunk szerelmének a titkát. Hányszor elmondják az emberek Jézus szerelmére, az Isten szerelmére? Ez az az ősi jelkép, amely megmaradt és őrzi a nemzet a szívében. Milyen különös, a régi legendák is elmondják, hogy ahol Mária jelenés volt, ilyen Szentkut is például, ahol Mária megjelent, ott sokáig egy fa őrizte az emlékét, és miután a fa kiszáradt, egy forrás fakadt a helyén. És ezeknek a forrásoknak a vize csodálatos gyógyító erővel bír. Különös szép dolog, hogy a hely emlékét egy gyönyörű kis kápolnával megőrizték. Szép. De valahol nagyon nagy fájdalom, hogy külföldön, Franciaországba, Portugáliába, Ausztriába, a világ minden pontján Mária jelenésének a csodája arra késztette az embereket, hogy városokat emeljenek, templomokat emeljenek. Gondoljunk Lourdes-ra, Fatimére. Magyarországon icipici kis megjelölések vannak, és minthogyha titkos kezek arra ügyelnének, hogy nehogy az emberek emlékezzenek mindezekre a dolgokra. A tanítványaimmal arra vállalkoztunk, hogy ezeket a titkos szellemi helyeket megjelöljük, szépítsük, előhívjuk a hely szellemét, szellemiségét, és odaadjuk mindazoknak, akik keresik a szellemvilág csodáját, jelenlétét, örök életét. Valahol a fényeken túl, ami szép volt elmúlt, s újra vár valahol az álmon is túl. Újra befogad egy távoli táj, ahol ő, aki elment már, ott kézen fog majd újra. Odaérsz, hol eleven a múlt, mikor elindul a végtelen útra, s az elveszett játékok életre kelnek, s körbe kigyúlnak a fények. Régen várnak ránk az örökre szépek, nincs még rá szó. Szent hely. Szent hely keletkezhet úgy, hogy ott egy csodálatos eseményt megél valaki, lát valaki, szentjeink szellemben megjelenhetnek, Isten atyánk, Isten anyánk jeleket adhat. Itt most Bükszent kereszten egy olyan helyen vagyunk, ahol Szűz Mária életében járt. Azok a helyek, ahol szentjeink léptük nyomával életükben jártak, megszentelődtek. Vannak olyan sziklák, hegyek, ligetek, berkek, lugasok, vannak olyan források, amelyeket megszenteltek jelenlétükkor, megszenteltek jelenlétükkel. Az emberek emlékeznek ezekre a helyekre, megőrzik ezeknek a
csodáknak, ezeknek a jelenségeknek az emlékét. Korok jönnek, korok mennek, emberek, filozófiák változnak, de ezeknek a helyeknek a szentsége örök marad. Szent helyeink több tízezer évre is visszanyúlnak, régi ősi kultúráknak is mindig voltak szent helyei, ezeket hatalmas kövekkel, megalitokkal jelölték meg, illetve voltak olyan természeti jelenségek, ahová az Isten és gyermekei örömmel mentek. Ezek szép helyek voltak, gyönyörű helyek voltak, olyanok, amilyen az Isten. Itt Bükkszentkereszten Szűz Mária járt, Szűz Mária több évet eltöltött és gyógyított. Az emberek megőrizték ennek a helynek a csodáját, az emlékét. Más esemény is történt itt, Jézus Urunk Szent Keresztjét itt őrizték egy ideig, Pilisszentkereszten, majd Bükkszentkereszten. Ez a hely Jézus Urunk szentségével is átitatódott. Mondhatja bárki, hogy ez szent hely, ez egy varázslatos, egy csodálatos hely, de nagyon sok ember ma racionális módon gondolkodik, és azt mondják, hogy hiszem, ha megtapasztalom. Bizony, nagyon sok ember, aki beteg, testi, lelki vagy szellemi betegsége van, eljön erre a helyre, itt csodákat tapasztal meg. Megjavul a látása, eltűnnek a fájdalmai, eltűnnek az allergiás reakciói, a fulladós ember jobban veszi a levegőt, az érszükületes embernek kitágulnak az erei, csodákat tapasztalnak meg. Nagyon sok ember fényképezőgéppel jön ezekre a helyekre, és nagyon különös jelenségeket tapasztalnak. A fényképeken fénylények, szellemlények jelennek meg gömbök alakjába, fehér és színes gömbök alakjában. Vannak, akik olyan jelenségeket fényképeznek le, amikor spirálszerűen egy fehér vagy egy vöröses fény spirál jelenik meg a fényképeken. Vannak olyan felvételek, videófelvételek, fényképfelvételek, ahol lehet látni, ahogy a fény áramlik be az emberek testébe, fejébe, kezébe, beteg szerveihez. Nagyon sok jelet adnak a szellemek. Csoportokat szoktunk hozni szent helyekre, és vannak olyan jelenségek, amikor gömböket, fénygömböket látnak a jelenlévők több százan egyszerre. Ezeket a helyeket szívesen keresték meg szentjeink, Szűz Mária, Szent Margit, Szent Erzsébet, Jézus Urunk életükben is. És most, amikor szellemek, szellemben is szívesen látogatnak ezekre a helyekre. Miért járnak ide az emberek? Nagyon jól tudják, hogy szentjeinkhez imádkozhatnak, Istentől kérhetnek, de itt, ezeken a helyeken találkozhatnak is a szellemlényükkel. Régi időkben, amikor Szűz Mária megkereste ezeket a gyönyörű helyeket, a környékbeli emberek ide jöttek, hogy tanuljanak tőle, hogy gyógyítsa őket. Büszkék voltak arra, hogy Mária ezt a helyet kereste meg. Mária jelenlétével átimpregnálta az itt lévő sziklákat, ezt a helyet, és több mint 1000 év eltelt, és ugyanúgy érzik az emberek az áldásos kihatását. Természetesen csak az, aki kinyitja a lelkét, hagyja, hogy a szellemét áthassa ez a hely. Mennyivel másabb azoknak, akik itt laknak? Hát annyival, hogy sokkal könnyebben idejöhetnek. Akár minden nap kisétálhatnának. De milyen érdekes, több százezer kilométerről eljönnek azok, akiket hív, akiket vonz ez a hely. És bizony vannak, akik itt laknak ebben a faluban, és még soha nem jártak itt kint. Olyan ez, mintha valakinek be lenne vezetve a villany a lakásában, és van, aki fölkapcsolja a kapcsolót, van, aki soha életében nem kapcsolja föl a kapcsolót. Van, akinél világosság van, valakinél sötétség, és titokban vágyik a világosságra.
pedig csak egyetlen mozdulatba, egyetlen gondolatba, egy elhatározásra lenne szüksége, hogy ő is fölkapcsolja a szellem világosságát. A szent helyek között különbségek vannak. Vannak régi ősi szakrális központok, több tízezer éve az emberiség emberemlékezet óta oda járt, ott hagyta, hogy az Isten megérintse, hatalmas kövekkel, megalitokkal jelölték meg azokat a helyeket. Vannak új keletű szent helyek, vannak olyan helyek, ahol szentjeink valamelyik reinkarnációjuk során, valamelyik életükben ott jártak, és átitatták a helyet. Vannak Szent György vonalak, ahol Szent György vonult seregeivel, miközben a gonosz leküzdésén igyekezett. Ezek a vonalak, ezek az energiák, a Szent György vonalak a mai napig szentek, gyógyító hatásúak. Ezt a helyet Szűz Mária szelleme hatotta át, ez a hely azóta is gyógyító hely. Vannak olyan helyek is az országban, ahol az Isten, Isten atyánk vagy Isten anyánk megjelent. Ezeket a helyeket az ő energiák lyukhatja át, és a mai napig szentek. Az ősi szent helyek mindig vonzották az embereket. Régen zarándok utakat vezettek azok az emberek, akik Isten tudók voltak. A magyar mitológiában is megtaláljuk már Lehel, Búcsú, Gyula vezér idejébe, Attila idejébe, hogy átszeltek Európát is Isten hívására, Montserratba, Európa távoli pontjaira elmentek, ahová az Isten hívta őket. Az emberek megőrizték ezeknek a helyeknek a szentségét. Aztán, amikor új vallások jöttek, az új vallások még mindig igyekeztek a régi szent helyekre rátelepülni. Maga a római pápa is körlevelet adott ki annak idején, hogy régi szent helyekre települjenek, ott építsenek templomokat, hiszen tudta, hogy az emberek szívét, lelkét oda vonza valami. Voltak olyan helyek, amelyekre nem építettek templomokat. Ezekre a helyekre nagyon érdekes, furcsábbnál furcsább történeteket találtak ki, próbálták az embereket eltántorítani, ne menjenek oda, hanem az új, épített helyekre menjenek. De azok az új helyek, amelyeknek nem voltak meg a szentségei, ahol nem jártak szentjeink, nem járt az Isten, bizony áldásos hatást nem tudott kifejteni. Hiába volt a szép szó, hiába voltak a szép gondolatok, nem történt semmi. És az emberek mindig vágytak a csodára. Az ember, amikor leszületik, azzal a vágyjal születik le a földre, hogy csodákat éljen meg. A szent helyeken folyamatosan történtek, történnek és fognak történni csodák. Megpróbálták megszentségteleníteni is azokat a helyeket, ahol nem akarták, hogy az emberek összegyűljenek, töltekezzenek, kapcsolatba kerüljenek az Istennel. De az embereket, akiket a lelke vezérel, a szelleme vezérel, időkről időkre megkeresik ezeket a helyeket, és megérzik a helynek a szellemiségét. Mi a kis tátos csapatunkkal arra vállalkoztunk, hogy azokat a helyeket, amelyeket a népi emlékezet megőriz, ahol csodák történnek folyamatosan, egy-egy gyönyörűséggel, egy szép gyógyító paddal, egy szoborral, egy gyönyörű emlékkel megjelöljük, méltóvá tegyük a helyeket, méltóvá tegyük az Istennel való kommunikációra, a szellemekkel való találkozásra. Az emberek virágokkal övezik ezeket a helyeket. Télen, nyáron, tavasszal, ősszel jövünk, mindig virágokat találunk. Megkeresik, szeretik, megnyugszanak, gyógyulnak ezeken a helyeken. Méltóvá kellett tenni ezeket a gyönyörű ligeket, berkeket, teraszokat, sziklákat, ahová az emberek egy kicsikét lopva jöttek ki sokáig.
A mai világban, hál' Istennek, megerősödhetett az embereknek ez irányú érdeklődése, és ma már büszkén jönnek ezekre a helyekre. Elmondják, hová mennek, elmondják, mit tapasztaltak, megvallják, és meggyógyulnak. Vannak olyan emberek, akik beszélnek a szellemvilággal. Jó magam is csodálkoztam mindezeken, amíg kapcsolatban nem léptem a szellemvilággal, és ma már, hogy beszélni tudok velük, sok mindent megkérdezhetek. Szűz Mária szelleme elmondta, hogy ha valaki azokra a helyekre megy, ahol ő járt, vagy ahol ő megjelent, vallja meg, hogy Szűz Máriához jön, nappal jöjjön, nyitott fővel, nyitott lélekkel, ne vegyen ballonkabátot, napszemüveget, kalapot, hogy föl ne ismerjék, hogy itt járt, vallja meg, hogy Máriához jöjjön, készüljön erre az utazásra, készüljön a találkozásra, töltsön el egy kis időt, engedje, hogy Mária és szentjeink megérintsék a lelkét, kérjen, legyen konkrét kérése az embernek, vágyakozzon rá, képzelje el, vetítse ki a szellemvilág, a gondolatainkat, a bennünk megalkotott képet sokszorosával érzik, sokszorosával látják, mint a kimondott szavainkat. Kérhetünk kapcsolati problémánkra megoldást, kérhetünk lelki bajainkra, kérhetünk testi problémánkra. És ha ezt olyan szívvel kérjük, segítenek. A segítségnek egyetlen feltétele van. Mindenki ismeri ezt a mondatot. Segíts magadon, az Isten is megsegít. Van néhány olyan dolog, amit nekünk, embereknek meg kell tennünk. Meg kell nézetnünk a fekhelyünket, hogy jó helyen van-e, hogy az energiánkat éjszakánként a földsugárzások ne zavarják meg. Rendezni kell a kapcsolatainkat, el kell engedni a gyűlöletet, a haragot, a féltékenységet, a kisebbrendűséget, a bűntudatot a lelkünkből. Oda kell figyelnünk a táplálkozásunkra, és ha megtettük azokat a dolgokat, amit emberileg játszi könnyedséggel megtehetünk, akkor kérhetünk az Istentől, szentjei által. Bükkszent kereszthez nem csak Szűz Mária élete, gyógyítása kapcsolódik, hanem Szent Margitnak egy csodálatos gyógyító eseménye is. Negyedik Béla királyunk leánya, Szent Margit, Margit szigeten élt hosszú ideig. Szent Margitot Margit szigeten 4 leprás ember kereste meg, gyógyulást remélve. Szent Margit Szűz Mária szellemétől kért segítséget, gyakran beszélgetett szentjeink szellemeivel. Szűz Mária sugallatba elmondta Szent Margitnak, hozz el a 4 leprás embert Bükkszent keresztre, és itt az ő szellemén keresztül érintse meg a leprásokat. Február 2-án történt, amikor ideértek erre a helyre, Bükkszent keresztre, Mária kövéhez, Mária gyógyító kövéhez, Szent Margit és a 4 leprás ember. Szent Margit megérintette őket, kérte Szűz Mária gyógyító erejét, és a 4 leprás meggyógyult. Szent Margit legendájában olvashatjuk ezt a csodát, amit a római legátus annak idején rögzített Szent Margit életének leírásában. Február 2-án gyertyákat szentelünk, Jézus Urunk tanítása szerint. Február 2-án gyertyaszentelő boldogasszony napján gyakorta idejövünk el a táltos hagyatékőrzőkkel, hogy kérjük égi szentjeink áldását gyertyáinkra. Ezek a gyertyák egész évben fényt adnak, utat mutatnak,
és ha lehet mai nyelven fogalmazni, olyanok, mint egy kis adóvevő, amikor meggyújtjuk őket, kapcsolatba kerülünk az égiekkel, és kérhetünk tőlük. Azok az emberek, akik ezen az úton járnak, nem csak kérni jönnek szentjeinktől, hanem amikor jól érzik magukat, amikor boldogok, amikor kiegyensúlyozottak, egy-egy szál virággal, egy gyertyával eljönnek ezekre a helyekre, és hálát is adnak azoknak a szellemeknek, akik életük során segíti őket. Az emberek beutazzák a világot, keresik az Istent. Hogy Jézus Urunk mondta, bizony mondom néktek, Istenek vagytok. Aki a jó Istent keresi, az önmagát keresi. Milyen különös, hogy az Isten olykor-olykor lejött az emberek közé, és megmutatta magát, emlékeztette önmagukra. A jó Isten és szentjei mindig szép helyeken jelent meg. Gyönyörű természeti jelenségek mellett, vízesések, hatalmas sziklák, kanyonok, tisztások, ligetek, berkek, erdők. Szép helyeken, ami hozzá méltó, hozzá illő. És az embereket mindig ezekre a helyekre hívta, vonzotta, hogy a természet szépségében megtalálják saját maguk lelkének, szellemének szépségét, az Isten szépségét is. Egyszer régen, nagyon régen, több ezer év rejtekében Istenanyánk leszállt, megpihent a mai Nógrád megyében, az Agyva völgyében, a Mátra alja egyik csendes szegletében. Nyugalomra lelt sok holló kíséretében. A múltat idéző hely örök vonzerőt jelent, hol Szűz Mária is többször megjelent. Szurdok püspöki határában a forrást megáldotta, melynek vizét egy kút befogadta. Körülötte volt egy kis kápolna, sajnos századokon keresztül megette az idő vasfoga. Táltosunk hívó szavára, közösségünk ezt a helyet is újjávarázsolta. Példátlan az emberek kitartó, lelkes munkája, kike szent helyet megmentik az utókor számára. Vibráló hőségben gőzerővel folyt a munka. Felépült újra a kápolna. Gyönyörű lett a kút, mely a forrásvizét felfogja. Gyógyító erejét sok ember álthatja. A kifolyó vizét összegyűjti a fényesen csillogó tavacska. Az odalátogatókat Isten anya, Jézus Urunk, Szűz Mária, a szentek sora és a gyógyítópad várja. Szemet gyönyörködtető a pompázó, friss virágok tarkasága. Rácsodálkozunk a csodálatos alkotásra, mely a látogatók elismerését kivívja. Az emelkedett csendben csak állunk meghatódva. Elkábít, lenyűgöz a hely látványa. Behunyom a szemem, és úgy érzem, a rohanó világból megérkeztem csodaországba. Éhezünk, szomjazunk a hely ránk mért hatására, melyen rajta van nagy boldog asszonyunk áldása. Jó leső érzés az angyalok simogatása, lelkünk megnyugvása. Hálatelt szívvel gondolunk szentjeink csodáira. Hűs forrás, dús liget, havas csúcs, oly ragyogó, csak képzeld el is látod. Párt ki a fénynek lelked, hogy te is felfedezhess minden csodálatos világot. Minden táj titkot rejt, ott, hol élt már ember, átok vert és áldott sorsok. Rég volt boldog ősök, és nem csak fényes hősök, névtelen, békés, dolgos millió.
élet minden, ha rangot, pénzed, semmit nincsen, a legnagyobb kincs mégis csak tiéd. Ösztön, vágy és képzelet, küld, hogy lásd, hogy megismerd azt, mi értelemmel tölti meg a létezést. Szurdok püspökiben vagyunk, István korában. Ez a hely egyike volt Magyarország szellemi vezetésének. Egész pontosan három hely volt az országban, Esztergom, Kalocsa és Szurdok püspöki. Püspöki központ volt. Nem véletlen, hiszen ez a hely Szent Kút helye, egy ősi szakrális központ. Szurdok püspöki térségében ásatásokat folytattak, és kelta időkbeli emlékeket találtak, amelyek maguk 12.000 évre nyúlnak vissza. Vannak olyan helyek, olyan szakrális központok, amelyek időtlen idők óta szentként tiszteltek. István az ezres években kijelöli Magyarország egyik szellemi központját erre a helyre, és nem csak a szellemi vezetés történik, hanem az emberek ezrei, százezrei zarándokolnak el ide, ugyanis itt olyan láthatatlan, megmagyarázhatatlan, kézzel foghatatlan, mégis tapasztalható csodák vannak, amelyeknek híre ment az egész világban. Aki ebből a kutból ivott, aki ennek a kutnak a vizében megmosakodott, azok meggyógyultak. Süketek, vakok, bénák, bélpoklosok keresik meg ezt a helyet. Amit a mai világ érzékletével érezni lehet, megvizsgálva Európa és a világ szent helyeit, hogy olyan energiavonalak találkoznak itt, amelyek például Fatimében, Lourdesban, Medjugorjében, vagy Dél-Amerika szent helyen is megtalálhatók. Mai nyelven úgy mondják ezeket, hogy pozitív energiavonalak, úgy is hívják őket, hogy lejvonalak, Szent György vonalak. Ami különös, hogy ezeknek a pozitív energiavonalaknak vannak erősségei. Egyes, kettes, hármas, hetes erősségig mérik ezeket a pozitív zónákat, és itt Szurdok püspökiben egy hetes erősségű és egy négyes erősségű pozitív földsugárzás találkozik, a kuttól néhány lépésnyire ott, ahol egy gyógyító padot állítottunk. A kuton is átmegy ez a bizonyos pozitív zóna, és ez adja a víznek azt a gyógyító képességét, amelyet kifejt. Mitől gyógyít ez a víz? A kutban lévő víz minden egyes molekulája, és nem kell megijedni, nem vegyi jellemzésről fogok itt beszélni, minden egyes vízmolekula bipoláris. Két kis pólusa van minden vízmolekulának, és általában a felelhető vizek, ezek egy rendezetlen szerkezetben kerülnek a felszínre. Különösen akkor, hogyha ezek a vizek távvezetékekbe, vízvezetékekbe, vízvezeték ellátókba kerülnek. Itt ennek a kutnak a vize, mivel egy pozitív energiazónában van, gyönyörűen rendezett állapotba kerülnek, beállnak a pozitív és negatív pólusai rendezetten. Ha valaki ezekből a vizekből iszik, vagy ebben a vízben áztatja lábát, kezét, bármelyik fájó testrészét, hatnak a testben lévő vízmolekulákra, rendezik az emberi test vizenyős részeit, és a beteg szervek, amelyek mit jelképeznek, rendezetlen állapotban lévő molekulákat, energiákat, rendeződnek. Ennek a rendezettségnek, ennek a rendszernek lesz az eredménye maga a gyógyulás. Na de itt egy újabb kérdés merül fel, hogy mi az a pozitív energia? Mi az, ami rendezi ennek a kutnak a vizét, és mi az, ami más kutaknak nem rendezi a vizét? Ezt a csodát hívjuk úgy, hogy szentség.
És mi az a szentség? Egy újabb kérdés. Mit tesz szentély egy helyet? Bizony, szentély tehet egy pozitív zóna, ahol valamikor egykoron Szent György felszabadító seregei haladtak a gonosz leküzdésére. Szentséget adhat egy olyan dolog is, ahol Szűz Mária, Jézus Urunk, Szent Margit, Szent Erzsébet, szentjeink jártak, és megáldották a földet, a forrást, a hegyet, a völgyet, vagy éppen egy szurdokot. Ezen a helyen, ahol most vagyunk, Szűz Mária járt. Ebben a térségben élt, ebben a térségben gyógyított, ebben a térségben az emberek a mai napig emlékeznek rá. Jöhetett bárki, mondhatott bárki bármit, azt, amit hallottak az őseiktől, nem felejtették el. Talán Magyarország legmélyebb Isten tudata itt él ezen a vidéken. Szűz Máriát tudták, hogy itt járt, tudták, hogy itt gyógyított, tudták, hogy itt tanított, tudták, hogy szerette ezt a vidéket, mint amiképpen az emberek is szerették őt. Szűz Mária jelenlétéről nem csak ez az egy hely szól, Szentkút, hanem a faluban található még egy kis kápolna, ahol tudják, hogy szintén szeretett megpihenni. És azt is tudják az emberek, hogy amikor erre járt Mária, akkor a következő állomás, ahol megállt, ahol gyógyított, ahol tanított, az Szentkút volt Mátra verebély mellett. Az Isten és Szent gyermekei mindig szerették a szép helyeket megkeresni. Egy páratlan szépségű helyen vagyunk most is, a Mátra lábánál. Vajon Szűz Mária miért jött el erre a helyre? Az évek távlatában már az is nagy dolog, hogy valaki 1000 vagy 2000 esztendőt vissza tud menni. De vajon Szűz Mária miért pont ide jött, és miért nem egy másik kuthoz, vagy egy másik faluba? Bizony ennek az a magyarázata, hogy szentjeink tudták, melyek azok a helyek, amelyeket az ő elődeik, Isten atyjuk, Isten anyjuk megáldott. Van itt a faluba egy különös dolog. Ez a különös dolog pedig nem más, mint ennek a kis dombocskának a neve, ami itt van mellettünk. Ezt a mai napig úgy hívják, hogy Hollós domb. Nem csak a magyar hagyományban, hanem a világ egyházi hagyományában sokat beszélnek a hollókról. Ahol megjelenik a holló, ott valamilyen szentség is megjelenik mindig. Gondoljunk tébai Szent Pára, aki Egyiptomba, a sivatagba visszamonultan él, egy kis oázisba, és minden nap egy holló, egy fél cipót hoz neki élelemül. Tébai Szent Pált meglátogatja tébai Szent Antal. Egy egész napot beszélgetnek. Megjelenik a holló, az Isten égi madara, és nem egy fél cipót hoz élelemül, hanem egy egész cipót, mert tudja, hogy ketten vannak. Jóízűen elfogyasztják azt a cipót, és tébai Szent Antal visszavonul a másik oázisba, ahol ő él a tanítványaival. Mátyás királyról is tudjuk, hogy a hollósok, a hollók különös bizalmat élveztek nála. Mátyás életét többször megmentik a hollók életében. Így, amikor összeesküvést szőnek ellene Vitéz János és Jánus Pannonius, hírül adják a hollók, hogy vigyáznia kell, mert vesztét akarják. A hollóknak köszönheti az életét, Isten anyánk madarainak. Folytathatnánk a mitológiát, de maradjunk most szurdok püspökinél. A hollós domb az a hely, ahol leszálltak a hollók akkor, amikor Isten anyánk egyszer erre a helyre ide leereszkedett. 28 ezer évet kell visszamenni a történelembe. Isten anyánk fédényes madár formájába, alakjába szállt le a föld néhány pontjára, keresve a helyet leendő gyermekeinek, a 12 szent szellemnek. Leszállt itt szurdokpüspökibe, leszállt a Pilisbe,
leszállt Spanyolországba, Montserratba, leszállt Indiába, Dél-Amerikába, de ezen a helyen egész bizonyos, hogy járt. A régi ősi mitosz így szól: Mexikóba, Spanyolországba, Indiába és Magyarországon is, hogy Isten anyánk fényes madár alakjába leszállt a földre, 12 szent gyermeknek adott életet, 6 fiúnak és 6 lánynak. Ezek voltak azok a szentek, akik az Isten egy különös programjával ajándékozták meg az emberiséget. Ez a hely, ahol most vagyunk, őriz egy 28 ezer éves mitoszt, őriz egy 2000 éves valóságot, Mária valóságát, és őriz néhány legendát. Lássuk a legendát, miket mondanak el azok az emberek, akik itt élnek, akik itt éltek, mit hallottak a szüleiktől, nagyszüleiktől. Mária jelenlétén kívül arról is beszámol a helyi hagyomány, hogy valamikor a török idők táján egyszer járt itt egy asszony, aki belemosta a pelenkáját a Szent Kutba. Szűz Mária szellemének ez nagyon rosszul esett, és elhagyta ezt a helyet. Bizony, amikor hallunk egy ilyen történetet, az ember nem jó szájízzel megy ki egy ilyen helyre. Én járom a világ szent helyeit Indiától, Kínától, Dél-Amerikáig, Franciaország, Portugália szent helyeit. Végig jártam Új-Zéland szigeteit, Ausztrália szigeteit, és nagyon sok legendát, mitoszt hallottam. Európában megfigyelhető több régi szent helyen, hogy két olyan történetet találtak ki, ha lehet úgy mondani, olyan emberek, akik nem akarták, hogy emberek szent helyekre járjanak, amelyek nagyon összeesnek. Ez a két történet a következőképpen hangzik. Vagy pelenkát mosnak a szent kutak vizébe, vagy meggyilkolt ember véres rongyát. Ha valaki egy kicsikét utána néz a régi megmaradt elbeszéléseknek, ezt a két történetet megtaláljuk több száz helyen Magyarországon is. És számtalan olyan szent hely, ami megtalálható ma Magyarországon, ezeket az elbeszéléseket hordozzák. Miért találták ki vajon ezeket a dolgokat? Azért, hogy az emberek ne vonuljanak vissza csöntes ligetekbe, berkekbe, szurdokokba, hanem olyan helyre járjanak csak, ahol irányíthatják a gondolataikat, irányíthatják az eszméjüket, irányíthatják a felfogásukat. Mégis milyen különös, hogy nem mindenki hitte el ezeket a dolgokat, amelyek én úgy gondolom kitalációk. Nagyon sokan megőrizték a szent helyek szentségét, kijártak minden kitaláció, minden elbeszélés ellenére, megnyugodott ezeken a helyeken a lelkük, a szellemük, és meggyógyultak. 500 évvel ezelőtt, amikor Mátyást követően a török időkben legyilkolták az itt lévő falut, 500 évvel ezt követően csak egy-egy ember emlékezett erre a helyre. A visszatelepülő lakosság egy jó kilométerrel odébb települt le. Egy icipici kis forrás, egy kis düledező kút mégis jelezte, hogy volt itt valamikor valami. Legenda volt ez a dolog. Van még egy különös dolog, hogy bár legenda volt ez a kút, mégis itt nem messze van egy remete barlang, ahol sok-sok éven keresztül remeték éltek. A remeték őrizték ennek a helynek a titkát. Tudtak valamit, és a remeték megjósolták, hogy egyszer még újra szent hely lesz ez a hely. A remeték jóslata beteljesült. Eljött az az idő, amikor az emberek újra visszaadták a tisztességét, a becsületét ennek a helynek, amelyik sok-sok ezer
talán több mint 20 000 éve szent hely. Szurdok püspökinek ez a múltja, ez a jelene, és hogy mi a jövője, az itt élő emberek jó lelkén, tiszta szellemén múlik. Tudjátok, hogy miért jött ide Szűz Mária erre a helyre? Ki tud erre választ adni? Hát mert itt járt Isten anyánk, és eljött Mária is erre a helyre, ahol Isten anyánk járt. És ahogy közeledett ehhez a helyhez, egy segítségkérő gyermeknek a hangjára lett figyelmes. Segíts, bajba vagyok, segíts! Jött ehhez a helyhez, és egy gyermek sírt, hogy segítsen valaki. És ahogy jött közelebb, látta, hogy itt a kút mellett egy gyermek egy fa tövébe, a kövek közé van szorulva. Oda ment, hogy segítsen neki. A gyermeknek el voltak törve a bordái, és el volt törve a jobb lába. Kiemelte a kövek közül, és megkérdezte, miért kiáltottál segítségért? És a gyerek így válaszolt, én nem kiáltottam segítségért, én meg sem szólaltam. Megkérdeztem, mi történt veled? Hogy tört el a bordád, a lábod, hogy kerültél te ide a kövek közé? És a kisgyerek elmondta, a 6 éves kisgyerek, hogy az édesanyja egyedül nevelte, és az édesanyja meghalt. A nagybátyjára bízta. De a nagybátyja, feleség, nem tudnak ők ennek a gyereknek is adni, enni. És amikor a gyerek ment, csukott kapukat talált. Még bekopogtatott néhány házba. Mindenki elutasította. Ki jött erre a helyre, és úgy döntött a kisgyerek, leugrik a fáról, véget vet az életének, mert az édesanyja mesélt neki arról, hogy van egy túlvilág, és hogyha ő meghal a túlvilágon, egy szép házat fog építeni, ahova várja majd a kisgyereket. És a kisgyerek úgy döntött, hogy ő meg akar halni, leugrott a fáról, bordája, lába tört, hogy ő föl akar az édesanyjához menni, hogy együtt építsék a mennyei házukat. Mit gondoltok? Ki kiáltott segítségért, ha nem a kisfiú? Isten anyánk kiáltott segítségért. Hogy hallja meg Mária, aki erre járt. És a kisfiúnak szintén mondott valamit. Amit maga a kisfiú mondott el Máriának. Várj, ne mozogj, legyél nyugodtan. Jön majd egy angyal, aki segít neked. Mária idejött a forráshoz, fölemelte a kisfiút, fölvitte a barlangba, kenegette a forrás vizével, itatgatta a forrás vizével. Délelőtt volt, amikor a barlangba fölmentek, és miután délután lett, lejött a gyerekkel, össze voltak forva a bordái és a kis lába. 6 éves gyerekkel elindult Szentkutra, az ölébe. Nem 2 méterre van, meg nem 2 kilométerre. Mária igen korosodó volt már. Elindult a beteg kisgyerekkel, a gyengélkedő, és főleg lélekben nagyon sérült kisgyerekkel Szentkutra. Megállt a falu szélén, megpihent, majd tovább ment. Amikor Szentkutra értek, ez a kisgyerek ölelte meg utoljára.
Mária megfáradt, elaludt. Átköltözött a túlvilágra, és nem maradt utána semmi más, csak néhány ruhadarab. Fényé vált a teste, ugyanúgy, mint Jézus Urunké. Ennek a csodának, ennek az emlékére gyújtunk minden évben gyertyát. Szent Kuton. Szép ígéretét, várj, míg fel kell majd a nap. Ha látni sejtenéd, mi az éjben olvad szét, várj, míg fel kell majd a nap. Egy új nap mindig új reményt ígér, a félelem sötétjét tépeszél. Csak már, míg fel kell majd a nap. Ha meggyötört az ég, ha a múltat feldagadt, várj, míg fel kell majd a nap. Az ember azzal a vágyjal születik le a földre, hogy csodákat éljen meg. Ezeknek a csodáknak igenis létjogosultsága van korokról korokra. Azokon a helyeken, ahol csodák történtek, az emberek mindig megjelölték. Hol megalitot állítottak, hol egy gyönyörű emléket, és ezekre a helyekre, korokról korokra, időkről időkre az emberek elzarándokoltak. Vannak olyan helyek az országban, ahol különös dolgok történnek. Különös, csodálatos gyógyulások. Ilyen Vászolj község is. Sokan lehet elmentek volna egy különös jelenség mellett, amikor egy ismerősem arról számolt be, szemölcsök voltak a kezén, kezet mosott, ivott ebből a forrásból, és eltűntek. Aztán a betegek közül, akiknek hasonló problémája volt, elmondtam, próbáljanak meg elmenni Vászolyra. Talán én lepődtem meg legjobban, amikor az odairányított emberek azzal jöttek vissza, hogy a szemölcsök eltűntek a kezükről, a lábukról, a testükről. Voltak olyanok is, akik többszörös lézeres kezelésre mentek el, lézerrel leégették a szemölcseiket, majd újra és újra kinőttek. A vászai forrás vizéhez elmenve nem volt több beavatkozásra szükség. Sok száz ember megkereste már ezt a helyet. Sokan nyerték a gyógyulásukat Vászolyban. Néhány évvel ezelőtt a Szellemvilágtól megkérdeztem, mi is történt ezen a helyen. Elmondták, hogy Szent Jakab forrását maga második Endre, Szent Endre királyunk áldotta meg. Azóta a hely ezeket a vírusos problémákat, a szemölcsöket gyógyítja, nem csak a szemölcsöket, hanem minden nőgyógyászati problémát is meggyógyít. A vízzel kenegetni kell, a vizet inni kell, és átrendezi az emberi szervezetet. Tudnunk kell azt, hogy a baktériumokat gyógyszerekkel el tudják a szervezetben pusztítani. A vírusfertőzésre nincsen gyógyszer, csak a saját immunrendszerünk, és csak a csodáink, ezeket a csodákat
tudjuk megkapni energiakezelésekkel egy-egy szent helyre, elmenve inni ezekből a vizekből, átvenni ezeknek a helyeknek a rezgését. Vászai községben egy ilyen csodát találhatunk, és ennek a helynek az áldott forrását megjelöltük egy csodálatos, gyógyító táltospaddal is. A Börzsöny aljában vagyunk, Csitár, Kutyinka forrásánál. A hely legendája, egy pásztornak volt egy vak gyermeke, legeltette itt a juhait, és a fiúnak látomása volt, Mária szólt hozzá, hogy az itt lévő forrás vizével mossa meg a szemét. Ezt ez a gyerek megtette, és visszanyerte a szemének világát. Ezen a helyen egy kis kápolnát emeltek, a forrásból vizet lehet meríteni, és nagyon sok táltos tanítvány eljött erre a helyre, és sokan 1-2-3-4 dioptriás szemüvegeket tettek le Mária Szent Szellemének segítségével. Ezen a helyen is gyógyító padot állítottunk. Gyógyító padot, csodálatos fénypadot állítottunk még Nagymegyeren Mátyás Szellemének tiszteletére, egy 550 éves tölgyfa tövébe. Sáros patak, Tisza bodrok köze, számtalan legenda, számtalan történet fűződik ehhez az ősi területhez. Második Rákóczi Ferenc nevét, ha megemlítjük, nem is tudunk másra gondolni, szinte csak sáros patakra. De fűződik még ehhez a helyhez valami. Nem más, mint Szent Erzsébet legendája. Szent Erzsébetet, Szentendre királyunk leányát már gyerekkorába férhez adták, és Németországba, Türingiába került. Sáros patakon azonban őrzik az emlékét. Az emlékévben csodálatos kiállítást is szerveztek ezen a helyen. Szent Erzsébetnek egy gyönyörű szobrát is megtaláljuk Sáros patakon, ahogy éppen leszáll a lováról a férje kíséretében. Ehhez a szoborhoz a táltos közösség egy gyógyító fénypadot ajánlott fel Sáros patak városának. Ehhez a padhoz, hogyha valaki ellátogat, csodákat élhet meg. Kérheti Szent Erzsébet, Szent Szellemét, hogy járjon közbe gyógyulásában. Szent Erzsébet szelleme ezen a helyen megjelenik, és segítségére van a beteg embereknek. Nyaranta nyári tábort szervezünk, ahová több száz olyan ember látogat el, akik szemüveget hordanak évek óta. 1-2-3, sőt 8 dioptriás szemüvegeket tesznek le az egy hét leforgása alatt. És hogy hogyan? Szent Erzsébet, Szent Szelleme tanított meg bennünket arra, hogyan s miképpen kell a szemet kezelni, hogyan kell az ő szellemét hívni. Minden évben, amikor a táltos tanítványok és az érdeklődők szemei meggyógyulnak, ellátogatunk Sáros patakra, hálát adunk Szent Erzsébet Szent Szellemének. Látogassanak el önök is erre a helyre, egy szál virággal, egy gyertyával, Szent Erzsébet mindig meg fogja látogatni önöket. ...2005-ben történt itt egy csoda. A fenyőfa körül, fénylő körben megjelent egy csodálatos jelenség. Édesanyám percekig nézte ezt a jelenséget, ahogy szinte szikrázott a napsütésben. Körszerűen, szikrát szórva a fenyőfa fölé is emelkedett ez a csodálatos jelenség. 5 percig tartott ez a csoda, majd átvonult a közeli kis tóhoz, és a tóvizében eltűnt. Szent Anna jelent meg ezen a csodálatos helyen. Az emlékére egy gyönyörű gyógyító fénypadot állítottunk. 12 magyar szentünk szellemisége folyamatosan köztünk él.
Ha valaki elmegy egy szent helyre, megidézi őket, gyertyát gyújt, virágot visz, rájuk gondol, kéri a segítségüket. Szellemben megjelennek, hogy segítsenek. Kérjetek és megadatik. Szól a felhívás. Milyen kevesen vannak mégis, akik mernek kérni. És akik mernek kérni, akik hisznek, akik bíznak, akiknél tudatossá válik a kérés ereje és nagysága, akik szentjeinket vérüknek tekintik, azoknak teljesül a kérésük. Ezek a helyek kincset érő gyöngyszemek, nyugalmat árasztó erdőben ékeskednek, legenda övezi őket. Ma már igazán szépek, rendezettek. Adományozó, áldott kezű táltos közösséghez tartozó emberek méltó helyé tették őket. Életre kelt a táltosunk által megálmodott világ. Őrzi sok jó ember adományozó szívét, szorgos kezenyomát. Köszönet mindazoknak, akik szent helyek építéséhez, szépítéséhez hozzájárultak. Testet öltött egy gondolat. Semmihez nem hasonlítható az a hangulat, mely körbelengi az ide látogatókat. Jó szándékú emberek alakítják a helyeket, a helyek alakítják az embereket. Tartalommal töltik meg az életünket. Egy nagy családhoz tartozunk. Célunk, hogy minél több jót tegyünk. A szeretet szellemébe tevékenykedjünk. Szentjeink emlékét megőrizve, életükhöz méltó nyomokat hagyjunk. Ezek a helyek, amelyeket megjelöltünk, égi kapuk. Égi kapuk szentjeinkhez, szellemeinkhez. Hányan meditálnak, gondolkodnak, próbálják a szellemvilággal fölvenni a kapcsolatot, hogy nehéz helyzetben segítsenek. A táltos tanítványokkal olyan helyeket igyekeztünk megjelölni, felújítani, létrehozni, ahová bárki elmehet, hogy néhány pillanatra leülve meditálhasson, elgondolkodhasson, kérhessen. Igen, ezek a helyek kapuk a szellemvilághoz.